Sziasztok srácok, gyertek és fedezzük fel együtt Kiotót! Megérkeztünk Kiotóba, körülbelül 40 perces útra voltunk tőle, autópályán jöttünk, hogy megsporoljunk egy órát, és ezért olyan 12 eurót fizettünk. Hát a városba a behajtás nem volt egyszerű, vagyis hát ehhez a látványossághoz, ahova szeretnénk menni, mert rengetegen voltak az utcán, úgy kellett félre oszlatni a tömeget, mint Mózes a Vörös-tengert az autóval, és beparkoltunk. Ez egy olyan lockplate nevű rendszer, beparkolsz, és akkor fölemelkedik ez a fém lemez ott, ami az úton van, és csak akkor tudsz kihajtani, miután kifizetted a parkolási díjat. Ez így működik, és itt a maximum napi díj az 800 yen. Mint mondtuk, rengetegen vannak, és ezen a tömegen autóval jöttünk végig. Hát ugye ott lejjebb, itt már nem lehet autóval jönni, de srácok, azért ez annyira szerintem nem vicces, de hát ez van. Gyönyörű szép idő van, láthatjátok, hogy rövidujjúban vagyunk, 23 fok, és nagyon melegen tűz amúgy a nap, hogy éppen ránk süt. Jobbra-balra, ahogy megyünk felfelé, utcai árusok vannak, árulnak kobemarhát, akkor ilyen kis batyukat, azt a polipot, amit kóstoltunk múltkor, úgyhogy nagyon finom illatok terjengenek a levegőben. Ide értünk a Fushimi Inari Taisha szentélyhez, ami Kiotónak az egyik legismertebb és leglátogatottabb szentélye. Az Inari Isten tiszteletére épült ez, és jelenleg az első torikapu előtt állunk, ami a szentély területére enged be minket, és ugye beszéltünk már a torikapuról, hogy ez egy ilyen határvonalként funkcionál. Inari Isten egyébként a rizs, a jólét, a kereskedelem és a termékenység kamia, azaz istensége. Beléptünk a szent helynek a területére, és ugye ezt már megtanultuk itt, hogy rögtön tisztulással lehet kezdeni. A füstölőt még nem láttam, viszont a kezedet rögtön meg lehet mosni. Most jelenleg rituálé folyik itt bent a főszentélyben. Ez is nagyon érdekes és izgalmas, ahogy háttal van ugye a szertartás vezető, és mögötte pedig ott ülnek és imádkoznak az emberek. Itt a kapu előtt láthatjuk, hogy 2 róka áll, akik Inari Isten hírnökei. Ezek a rókák védelmezik és őrzik a szentélyeknek a bejáratát. És rengeteg ember vásárol ilyen kis miniatűr torikaput, és ráírja a japán írással az ő kívánságát, és ide ki lehet akasztani. Ugye jelenleg most itt úton vagyunk a főszentélyre, a hegy tetejére, és nézzétek meg, hogy konkrétan majdhogy nem már egy alagutat alkotnak ezek a torikapuk. Több ezer van itt, és a legtöbb az adományokból készült ide el. Több 100 000 forint és több millió forint között mozognak az árai ezeknek a torikapuknak. És hogyha megnézitek, itt visszafele lehet mindegyik torikapun látni az írást, hogy ki ajándékozta ezeket ide ennek a szentélynek. És milyen érzés itt sétálni a torikapuk alatt? Perci? Hát nagyon furcsa, de engem mondjuk nagyon zavar a töveg, én nem szeretem. De hát most itt nincs más választása az embernek, úgyhogy ezt el kell viselni, megyünk följebb, ahol egy kicsit nyugalom van, és tudunk még többet mesélni ezekről a kapukról, illetve a vallásokról. Ahogy most egy kicsit feljebb sétáltunk, volt egy kis pihenőrész, ahol el lehetett menni WC-re, és ez is egy tök jó dolog, hogy helyeztek el ide WC-t. Hogy ez a rengeteg turista ne ide az erdőbe menjen elvégezni a dolgát, hanem a WC-re. Japánban van a sintoizmus és a buddhizmus, azon felül van még a kereszténység, illetve egyéb vallások. Japán ősi hagyományos vallása a sintoizmus, ami a természeti istenségek tiszteletére
békén alapul. Középpontjában a természet, az ősök tisztelete és a harmónia áll. Sok japán számára a sintoizmus inkább életmód és kulturális hagyomány, mint dogmatikus vallás. A másik fő vallás pedig a buddhizmus, ami Indiából származik, és Kínán, valamint Korán keresztül érkezett ide Japánba a 6. század környékén. Lényege a szenvedés megszüntetése, a megvilágosodás révén. Japánban különféle buddhista irányzatok, például a zen és a tisztaföld buddhizmus népszerűek. Illetve a Merci említette még a kereszténységet, ami a portugál misszionáriusok által került ide be az országba a 16. században, és ugye emlékeztek, hogy beszéltünk az Edo korszakról, amikor nagyon lezárták Japánnak a külső határait, hogy ezek a misszionáriusok ne terjeszthessék tovább a kereszténységet itt az országban, ezért is maradt meg a buddhizmus, illetve a sintoizmus. Az emberek itt több hitrendszert is követnek egyszerre, ezért van az, hogy körülbelül 70-80% sintoizmus hívő, 65-75% buddhista, 1-2% keresztény, és 1% marad a többi vallásnak. Szóval a japán elsődleges vallása a sintoizmus nem a dogmatikus tanításon alapul, hanem inkább a hagyományokon, illetve a rituálékon. És vannak ennek a vallásnak különböző jelképeik, mint például, amiről már beszéltünk, a tori-kapu, a kagami, ami egy tükör, ami a tisztaságot jelenti, és Isten jelenlétét szimbolizálja, mivel visszatükrözi az ember lelkét. Gyakran megtalálható ez is a szentélyekben, a kami jelenlétének jelképeként. Ugye a kami az a sintó isten. Illetve van még a shimenawa, ami egy szalmakötél, itt is láthatjátok, hogy van egy például. Ezek a szent helyeket, fákat, sziklákat vagy építményeket övezik, és kijelölik a kami jelenlétét. Védelmet nyújt a gonosz szellemek ellen, és figyelmezteti az embereket a terület szentségére. Aztán van az omemori, azaz az amulettek, amit különböző szentélyekbe szoktak elhelyezni, így szerencsét, egészséget, jólétet vagy biztonságot hozhatnak a viselőjüknek, ha ezt éppen viselik, vagy egy szentélybe elhelyezik. Illetve a sintoista szentélyeknél találhatóak rókaszobrok, ezt itt láthatjátok mögöttem, van rájuk kötve egy ilyen piros kötény oda a mellrészükre, és ezeknek a kicunéknak, azaz rókaszobroknak a szájában gyakran láthatóak különféle tárgyak, amelyek mind Inari istenhez, a rizs és a jólét kamijához kapcsolódnak. Több ezer kami van egyébként, ilyen istenség. Ezek a tárgyak szimbolikus jelentéssel bírnak, és a kicune szerepét jelképezik, mint Inari hírnökei és védelmezői. Ezeknek a tárgyaknak különféle jelentésük is van, ilyen például a kulcs, ami a rizsraktáraknak a kulcsát jelképezi, és a gazdagság, bőség és jólét szimbólumát. Mivel a rizs Japánban hagyományosan az élet és a gazdasági jólét alapja volt, sokszor ugye fizetőeszközként is funkcionált, ezért áldását kéri, hogy a raktárak mindig tele legyenek. Aztán van a gemoku, tekercs vagy papírtekercs, amikor elhelyezik ezeknek a rókáknak a szájában. Ezek bölcsességet és tudást jelképeznek, valamint láthattuk, hogy tesznek még gyöngyöt is, vagy gömböt a rókáknak a szájába. Ezek spirituális energiát, áldást és védelmet jelképeznek. Azt is szimbolizálhatják, hogy a kicune őrzi az emberek jólétét és biztonságát. De szép kilátás van innen, és még nem értünk fel. Nézzétek meg, ez a nagyváros itt, Kyoto, az egykori főváros a Japánnak. Úgy néz ki, hogy lassan felértünk. Ugye láthatjátok, hogy itt nem csak egy szentély van, hanem rengeteg.
most érkeztünk meg ténylegesen a végéhez. Körülbelül másfél óra volt, de csak azért, mert rengetegszer meg kellett állni, és szerintem nagyon megérte feljönni. Most már elmondhatjuk ezt is. Egyébként, hogy egy kicsit pontosabbak legyünk, nem több ezer, hanem több mint 10 000 kapu található itt, és a számuk egyre nő az adományozók miatt. Akkor itt folyik a víz a szentélyek mellett, ezt is meg lehet nézni, ide hátra lehet jönni. Ez is annyira mesebeli, hogy itt vagyunk ezek a szentélyek között, csobog a víz, és haladunk lefele a hegyről. Leértünk a főkapuhoz, itt már rengetegen vannak, úgyhogy ha képet szeretnétek készíteni itt, akkor ajánlom, hogy menjetek egy kicsit feljebb. Na de most innentől megyünk tovább Kiotó nevezetességeit felkutatni. Amúgy számomra tökre feltöltő és megnyugtató volt itt körbesétálni, bár annyira nem szeretem én se az embertömeget, és az elején ez elég megterhelő volt, de utána fönt az erdőben a torikapuk alatt sétálni nagyon felemelő volt. Vettünk egy torikaput, az első, amit a Tomi kinézett, az 1000 jenbe került, de sajnos nem volt olyan jó minőség, így össze volt eszkábálva, meg látszott a szög, úgyhogy azt nem vettük meg, de viszont 1200 jennél találtunk egy tök jó kinézőt, és azt vettük meg. Itt rögtön a szentély mellett van egy nagyobb parkoló, de azt írták erre, hogy nagyon hamar megtelik, meg ingyen is van, és ezért a 800 jenest választottuk, azt a kis parkolót, így biztosan van helyünk. Kagylót grilleznek itt, egészen pontosan osztrigát, hát az illata az fenséges, és jól is néz ki. Kiotó Japán egyik legjelentősebb teaközpontja, különösen a matcha, ami ugye finomra őrölt zöld teát jelent, illetve a tea ceremóniák nagyon híresek itt Kiotóban is környékén. Az egyik legjelentősebb matcha tea az Uji matcha, amit ugyancsak itt Kiotó környékén termesztenek. Ez egy nagyon különleges, jó minőségű zöld tea. Az itt termesztett teák gazdag ízvilággal, és különösen élénk zöld színnel rendelkeznek, amik Ujiból származnak matcha teák, azok jelentősen drágábbak, hiszen egy gondosan válogatott, speciális őrlési technikával készülnek el. Aztán ugye a tea ceremóniát is említettük innen Kiotóból, ami nagyon híres, és nagy hagyománya is van. A nyugalom, a harmónia és a figyelem légköre jellemzi ezeket a tea ceremóniákat, és hogyha beülsz egy ilyen tea ceremóniára itt, akkor te is a ceremónia részese leszel, és átszellemülsz. Na és miért is jó ezeket a matcha teákat fogyasztani? Hát először is antioxidánsokban gazdag, nyugtató és egyben frissítő hatású, fokozza az energiát, az éberséget, elősegíti az anyagcserét, a zsírégetést, javítja a szív és az érrendszer egészségét, immunerősítő és segít szabályozni a vércukor szintet, valamint elősegíti a bőr egészségét is. Tehát ezek az emberek itt Japánban nem csak azért szép a bőrük, mert mindent magukra kennek, hanem mert egészségesen étkeznek. Rengeteg minden van még egyébként, amit Kiotóról el szeretnék nektek mondani, rengeteg világörökségi helyszín van itt, szentélyek, hagyományok, stb. És ez nem véletlen, hiszen több mint 1000 évig volt Japán fővárosa, egészen 1868-ig. Ezen az utcán csak egyenesen sétáltunk egészen idáig, és még haladunk tovább a belváros irányába, és megint egy sintó szentélybe botlottunk. Nézzétek meg, ugyanaz az egész szisztéma, itt a torikapu, a másik oldalon is van egy torikapu, és itt a szentély bent. És nagyon sok ilyen szentélybe lehet belebotlani Kiotóban, hogyha csak úgy sétálgattok. És most beszéljünk egy kicsit a japán lakásokról, illetve házakról, hogy nagyon jellemző ugye a puritánság Japánban, hogy minél kevesebb dolog legyen elől, szeretik használni a természetes dolgokat, mint például
a fát, jellegzetesek a papír térelválasztók, úgynevezett fusuma, shoji ajtók. Ugye ezek az ajtók a tolóajtók, amik átengedik a fényt, és ezt is szeretik a japánok, hogy minél közelebb legyenek a természethez. Minden házban van általában egy úgynevezett tokonoma, egy helység, ahova a kisebb dolgaikat, festményeket ki szokták tenni, de a lakás az teljesen letisztult. Vannak bent ilyen tolóajtós szekrények, és akkor oda szoktak mindent elpakolni, a ruháikat, szóval tényleg semmi nincs náluk elől. A japán otthonokban általában a bútorok is alacsonyabbak. Az emberek gyakran a tatamin vagy az alacsony asztalok körül ülnek, és ágy helyett sokszor egy matracot szoktak használni, amit lefekvés előtt kiterítenek, és amikor nem alszanak, akkor el tudják tenni, és ezeket a tereket másra is tudják használni. És azért is fontos a tereket kihasználni, mert egy lakás az nyilván sokkal kisebb, de még ilyen alkalmakkor is van egy úgynevezett genkon, egy ilyen előtér, egy belépőtér, ahova ugyanis belépsz, és azonnal le tudod venni a cipődet a lábadról, hogy az élőtérbe, ahol laknak az emberek, oda tiszta lábbal léphessél be és mehessél be. És akkor itt a felüljárón pedig láthatjuk a Shinkansen, azaz a japán Super Express vonatot. Ez egy N700-as modell, amely akár 360 km/h is képes száguldani. Fontos megemlíteni, hogy a Tokiói olimpiánál évében nyitották meg az első vonalat 1964-ben, ami Tokiót és Oszakát köti össze, és azóta a nagyobb városokba ilyen Shinkansennel el lehet jutni. 4-5-6 percenként járnak amúgy ezek a vonatok, ez volt most már a harmadik, ami itt alattunk átment, és rendkívül pontos, nagyon biztonságos és nagyon gyors. Ugye mivel Japánban rendkívül sűrűn van földrengés, ezért nagyon fontos és említésre méltó, hogy ezek a vonatoknak a rendszerei fel vannak szerelve egy földrengés előrejelző rendszerrel, ami, hogyha földrengést észlel, akkor megállítja a vonatokat, így garantálva az embereknek a biztonságát. Az első vonal az volt a Tokaido Shinkansen, amit megnyitottak a Tokiói olimpia évében, és nézzétek csak, megint jön egy, itt most alattam fog áthaladni, egész gyorsan közeledik már, és ahogy bemegy az alagútba, még fel fog gyorsítani. Fantasztikus ezt látni, annyira áramvonalas. Ha már nem is utazunk rajta, már pedig az autóbérléskor egy picit úgy nézett ki, hogy ilyennel kell, hogy közlekedjünk, annyira nem bántuk volna, de nyilván így autóval sokkal gördülékenyebben tudunk haladni, és olyan helyekre is eljuthatunk, ahova mondjuk vonattal annyira nem lenne egyszerű. A több mint 50 év alatt egyetlen baleset sem történt műszaki hiba miatt, mert ezeket folyamatosan karban tartják. Másodpercekben lehet mérni a késést, és hogyha esetleg valaki öngyilkos akar lenni a vonat előtt, vagy öngyilkos, akkor a késésnek, illetve a balesetnek a kárát azt a családnak kell kifizetni. Van egy takarító csapata is ennek a vonatnak, aki 7 perc alatt képes kitakarítani az egész vonatot és felkészíteni egy újabb indulásra. Hát itt tényleg csodák történnek ebben az országban. Ez pedig itt, ahogy igyekszünk fel a templomhoz, egy japán temető. Ez is olyan furcsa, hogy itt vagyunk a hegyoldalba, sétálgatunk, és itt vannak a sírok. Ugye jóval kisebb sírok vannak itt, hiszen most keresztül jöttünk a mauzóleumnak a területén is. Érdekes így ezt látni szerintem. Ez itt a Kiyomizu-dera. Kiotónak az egyik leghíresebb buddhista temploma, 778-ban alapították, azóta többször leégett, és a mostani formája a 17. század óta van. 1994 óta ez is a világörökség része, ahogy itt Kiotóban még nagyon sok minden. Különlegessége, hogy itt van egy vízesés, az Ottawa, ami itt a szentély alatt 3 részre oszlik, és az ide látogatók poharak segítségével ihatnak a vízből. Az egyik az boldogságot ad,
a másik hosszú életet, a harmadik pedig sikert a szerelemben, de csak egyből érdemes inni, ugyanis hogyha többből iszol, akkor az mohóságnak számít, és rossz szerencsét hoz. Moon, I'm there soon. I'm leaving quite early tomorrow morning. Undercover, baby, is what you ask of me. Ha szeretnétek bemenni ebbe a gyönyörű Kiyomizu buddhista templomba, akkor 500 ilyenbe kerül a felnőtt, és 200-ba a gyerek, és csak készpénzzel tudtok fizetni. Shooting star, I'm without a safety net. Give me a ride. I'm going far beyond where the sun sets. És most sétálunk le a Gion negyedbe, ugye ez az egyik legismertebb gésa negyed Kiotóban, és ilyen helyes kis utcákon megyünk keresztül, rengeteg ember van, de ennek ellenére tiszták az utcák, és viszonylag még jól is lehet közlekedni, tehát elég előzékenyek az emberek, és van nagyon sok üzleti, étterem, sütögetnek az utcán, ilyen nyásra húzott mindenféle húsit, zöldséget, édességet csinálnak, és annyira finom illat járja be ezeket az utcákat, hogy ez leírhatatlan. Sétálunk itt tovább lefele, itt már egy kicsivel kevesebben vannak, még mindig nagyon sok a beöltözött ember, ugye kimonókat vesznek, húznak magukra és úgy fotózkodnak, és itt mellettem pedig egy buddhista pagoda van. Dear, I'm no longer scared. Glow brings me comfort. I'm filled with light. Tiptoe dance with me. Ez itt már a Gion negyed, és mögöttem pedig a Gion Kagai Art Múzeum, ahol gésa előadásokat szoktak tartani, illetve különböző művészeti kiállításokat szoktak tartani. Most egy nagyon különleges világba csöppentünk bele, a gésák, azaz a geikoknak a világába. Ezek itt mind körülöttem gésaházak. A gések szerepe a 7. századra vezethető vissza, amikor Japánban a különböző vallási és udvari ceremóniákon szórakoztatók, szerzetesek, szerzetes nők és különleges előadók léptek fel. A gésák elődei azonban a 13. században kezdtek kialakulni, és eredetileg férfiak voltak, akiket taikomochinak vagy hokánnak neveztek. Ők a szamurájok és a nemesek szórakoztatói voltak, akik tánccal, zenével, mesemondással és versekkel szórakoztatták a közönségeiket. A 18. század végére pedig megjelentek a női gésák, és fokozatosan átvették a szerepet a férfiaktól. A női gésák, akiket japánul geikóknak hívunk, eleinte teaházakban, vendéglőkben szórakoztatták a vendégeiket, és az általuk nyújtott művészeti előadás emelte őket az arisztokrácia és a gazdag kereskedők társaságában népszerű szórakoztatókká. Ők nem csupán előadó művészek, hanem az etikett, az udvariasság és a hagyományok őrzői is, akik az elegancia és a kifinomultság szimbólumai. Na de a gésává válás az nem olyan egyszerű, itt sokszor már 16 éves korukban elkezdik a nők kitanulni ennek a művészetét. Az első szakasz a shikomi, amikor a tanulók gyakornokként kezdenek, és részt vesznek a gésaház mindennapi munkáiban, megtanulják a fegyelmet, és bevezetést kapnak a gésák életmódjába. Ezután következik a minarai, ebben a szakaszban a tanulók már részt vehetnek a teaházak eseményein, ahol megfigyelőként tanulhatják meg a művészeti és társalgási készségeket. A harmadik szakaszban ők lesznek már a maikók, amikor szoros képzésen mennek keresztül, táncot, zenét, éneket és teaszertartást tanulnak. A teljes képzéshez körülbelül 5-6 év kell, végig kell járni ezeket a szakaszokat, és csak utána válhatsz gésává. A gésák és a maikoknak a ruhái szorosan tükrözi a tapasztalatot. A gésák azok valamivel egyszerűbb kimonókat viselnek, nincsen hajdísz a hajukban, a maikoknak pedig általában több a hajdíszük, és a ruhájuk is nehezebb és díszesebb.
Ugye, ahogy már említettem, Gion az egyik leghíresebb gésa negyed, hiszen nem csak egy gésa negyed található itt Kiotóban, hanem több is, de itt a Yasaka szentély közelében találhatóak meg a legismertebb teaházak, és itt lehet a leggyakrabban gésákat, illetve maikókat is látni. Ezen kívül híres gésa negyed, illetve gésa utca még itt Kiotóban a Pontocsó, a Kamishichen, a Miyagawaho és a Gion Higashi. És el tudod-e azt mondani, hogy miért viselnek az arcukon fehér alapozót a Ugye a gések? fehér alapozó, hogyha jól tudom, akkor azért van, mert így gyenge fénynél, akár gyertyafénynél is jól láthatóvá tette az arcukat, és a tisztaságot szimbolizálja. És ugye ez is a hagyomány része, ami korábbról fennmaradt, hiszen régen az előadások közben gyertyafény mellett tartották ezeket a rituálékat. Igen, illetve az arcuknak a vonásait is kiemeli ez a fehér alapozó. És azt te tudod, hogy miért viselnek több hajdíszt a májkók, mint a gések? Hát, hogy felhívják magukra a figyelmet, mivel nekik még nincs annyi tudásuk, ezért valamivel fel kell kelteni az érdeklődést. És mondtad, hogy a hajuk is sokkal díszesebb, nem csak a hajdísz, ha több benne, hanem sokkal nehezebb is azt megcsinálni, az ő hajukat, igaz? És ezért egy kemény papárnán alszanak, aminek az a japán neve, hogy takamakura. És ugye ez azért kell, hogy ne aludják el a hajukat, és biztos, hogy rohadt kényelmetlen lehet egész végig egy ilyenen aludni. És hogyha aki látta a Gésa emlékiratai című filmet, az tudja, hogy miről van szó. És mindig mondjuk, hogy gésa ház. Van ezeknek valami nevük is egyébként? Úgy hívják ezeket, hogy okiák, és ez mindegyiknek van egy vezetője. Na, ők azok, akik támogatják a gésákat, ugye megveszik a különböző ruhákat, hajdíszeket, mindent kifizetnek nekik, és amikor ezek a májkók gésává válnak, akkor vissza tudják törleszteni, mert utána már kapnak a szolgáltatásokért fizetséget. És ugye említettem nektek korábban a Gion városrészre, hogy miért is van itt. Ez itt a Yasaka szentély, és ehhez közel van a Gésa negyed, ugye? Most jelenleg is ugye ott állunk, és megpróbálunk bemenni megint csak egy kis utcába, hát ha látunk egy gésát. És nézzétek meg, hogy milyen kis sikátorban, ilyen kis keskeny utcán megyünk végig. Hát így már érthető, hogy miért a belépőknél egy tolóajtó van, nem pedig egy kifele vagy befele nyíló ajtó. Ugye befele azért nem, mert akkor az ugyancsak helyet veszel, és kifele meg azért nem lehet nyitni, mert hát ott meg az utca van, úgyhogy így úgy oldották meg, hogy egy tolóajtó keresztül lehet kibejárni. Láthattátok az előző képeken is már, hogy van mindenhol kifüggesztve egy ilyen lámpás. Ez egy gésa vagy teaháznak a lámpása, és hogyha világít, akkor fogad vendégeket, hogyha nem, akkor pedig vagy zárva van, vagy nem fogad vendégeket. Itt vagyunk egy gésa szobor alatt, és megyünk mindjárt át a hídon, és meg fogjuk nektek mutatni, hogy ott azokban a szalonokban milyen jó belátás van, és hogy lehet látni, hogy ott esznek, illetve teáznak az emberek. Ugye itt bejöttünk a Pontocsó utcájába, és itt láthatjátok, hogy mennyi piros lampion világít. Ugye, mint említettük, ez nem csak a gésáknak a házát, hanem a teaházakat, illetve éttermeket is jelölik. Még a motoroknak is külön parkoló van létrehozva, hiszen nagyon sokan laknak itt is Kiotóban, ilyet már nem először látunk. Itt kell bemenni a kis motorral, és nézzétek meg, külön szektorok vannak, és az adott időtartamra itt is ugyanúgy, mint egy autóval fizetni kell. Egy okia arról ismerszik meg, hogy ilyen fatáblák vannak a bejárat mellett kitéve, és ez jelzi azt, hogy annyi fatábla van ott kitéve, ahány fő lakik abban a házban. Vannak kisebb okiák, vannak nagyobb okiák, és a házról egyébként sem a címeren kívül, mert olykor a háznak a címere ki van téve, észre sem veszed, hogy az egy okia, hiszen ezek rejtve működnek. Nyilván minél nagyobb az okia, minél több a lakója, annál kevesebb az egyfőre jutó költség, és így annál többet tud egy maikó vagy egy geikó félretenni. Most már megyünk vissza az autóhoz, és milyen jó, hogy eltűnt a tömeg, nincs itt már senki, és végig gyalogoltunk, nem kellett tömegközlekednünk. Szóval, hogyha ti is kocsival jöttök, akkor
ti is akár egy parkolóhelyen tudjátok hagyni, aztán onnan minden könnyen elérhető. Már csak a vacsorát kell megtalálnunk, hogy hol eszünk. Szerintem ezt ma elég egyszerűre vesszük. Bemegyünk egy szupermarketbe, aztán veszünk valami sushi félét, mert elég jól néznek ki az ilyen szupermarketekben is a kaják, és olcsók. Aztán pont arról beszélünk, hogy mi mindent akarunk még megmutatni, meg mi is kipróbálni itt, ami jó. Rengeteg minden van. Úgyhogy még mindig nincs vége. Megérkeztünk a kocsihoz, Tomi most kifizeti, és akkor ez a fém leereszkedik, és mehetünk. Elmentünk vásárolni, és pont akciók voltak, úgyhogy egy csomó mindent jó áron meg tudtunk venni. 4000 jent fizettünk, ami körülbelül úgy 25 euró, és azért mondjuk euróba az árakat, mert a forint az állandóan változik, úgyhogy az euró a sokkal biztosabb, tehát ennyit fizettünk, és most ezt meg fogjuk enni. Nagyon jól néz ki szerintem minden, és egy csomó dolgot meg tudunk így kóstolni, és folytatjuk majd a városnézést a következő nap. Hát újra itt vagyunk Kiotóban, hiszen annyira tetszett nekünk, hogy muszáj voltunk megállni visszaúton is, de nem csak ez az oka, hanem az, hogy szeretnénk még nektek annál sokkal többet megmutatni, mint amit az előző videóban megmutattunk, hiszen ennél sokkal több Kiotó, hát gyerünk! Most újra a Gion negyedbe igyekszünk, ami a gésákról nagyon híres. Emlékeztek? Itt sétáltunk az egyik este, és hogy mennyire tele voltak. Nem bírtunk megmozdulni, most meg nyugalom van, és a legtöbb hely zárva van még. Már több gejkót is láttunk, és azt is láttuk, hogy milyen papucsot viselnek. Ez az úgynevezett okobó, ami különleges mozgást és tartást igényel. Nagyon kecsesen tudnak benne mozogni, és láthattuk azt is, hogy hátul az a lepel, neki például az előzőnek nem lógott le, az azt jelenti, hogy ő gejkó, mert a májkóknak általában egy hosszabb lepel van hátul, és így is meg lehet őket különböztetni. Fontos az, hogy a gésák azok nem prostituáltak. Van egy kérdéses része a gésa létnek, mégpedig a mizuage ceremónia. A gésa jelölt mizuágéjára a gésaház vezetőjénél lehetett licitálni. A férfiak licitáltak a gésára, és akit a gésa kiválasztott, azt megajándékozta egy ekubu nevű süteménnyel. De ez a mizuage ceremónia nem számított prostitúciónak a gésák részéről, hiszen ez a további tanítatásukat, meg a jövőjüket fedezte, ez az összeg, amit felajánlottak. És ami miatt még sokan mondják, hogy a gések prostituáltak, mivel a II. Világháborúban volt egy olyan időszak, hogy ide jöttek az amerikai katonák, szórakozni akartak, és a prostituáltak rájöttek arra, hogy hát akkor én most beöltözök gésának, hát ha több pénzt fogok kapni, és emiatt van az, hogy összekeverték őket, mivel az amerikaiak azt hitték a prostituáltakra az öltözékük miatt, hogy ők a gések. Ez pedig itt már a Yasaka szentély, amit a 7. században alapítottak, Kiotónak az egyik legismertebb sintó szentélye. Ezt a szentélyt főleg a járványok és a betegségek elűzésére szentelték fel, de a jó szerencséért is lehet imádkozni. Van egy fesztivál júliusban, a Gion Matsuri Fesztivál, amit eredetileg több száz évvel ezelőtt a járványok és a betegségek elűzése miatt rendeztek meg. Ez a fesztivál több száz évre nyúlik vissza, és ekkor az emberek díszes ruhákat vesznek fel, és felvonulnak az utcán. És ez a központi helye ennek a fesztiválnak. És itt pedig mögöttem
esznek a kimonóba öltözött késák, akik amúgy turisták, mert itt is rengetegen öltöznek be, ki lehet bérelni. Don't be scared, that tree's got your hair. Hands off of the wheel, let go. Hands off of the wheel, let go. Time is limitless, you are endless. Above is below. Haladunk visszafele a kocsihoz, és ez pedig itt már a Nishiki piac, ami több mint 400 éve működik itt Kiotó belvárosában töretlenül, és nagyon-nagyon népszerű a helyiek, úgy, mint a turisták körében is. Több mint 100 üzlet vagy stand található itt. Eredetileg a 16. században alapították, és halpiacként kezdte a pályafutását ez a piac, aztán kinőtte magát, jöttek a fűszerárusok, az édességárusok és egyéb árusok is. Tök jó fedett, tehát esőben is látogatható, hogyha itt jártok Kiotóban és esik az eső, akkor ide mindenképp látogassatok el, és ne feledjetek el éhesnek se lenni, hiszen az illatok, amik itt terjengenek, biztos, hogy meg fogják hozni jobbnál jobb kajákra az étvágyotokat. Fontos elmondani, hogy persze nincs tiltva, hogy nem ehettek menet közben a piac területén, de azért az fontos elmondani, hogy ajánlják, hogyha megveszed a kaját, akkor ne séta közben fogyaszd el az pálcikára szúrt kajádat, vagy bármit, amit megveszel, hanem itt hátul a kajázónál vannak ilyen kis bárasztalok kialakítva, és itt fogyaszd el, hiszen itt utána a maradék szemetedet rögtön ki is tudod dobni, és nyugodt körülmények között tudod élvezni az ízeket. Ugyanez vonatkozik a standokra is, hogyha egy standnál veszed, általában a japánok meg szoktak állni mellette, és ezért biztos, hogy menet közben nem fog baleset történni. Természetesen lehetőségetek van kóstolni is. Arigato! Ez egy tradicionális zöld tea, ugye hát mi mást is kóstolnál itt. Nagyon jó. Nagyon népszerűek itt az úgynevezett szampuruk, a mintaételek, amiket az üzletek kirakataiban látunk. Ugye ezek azért kellenek, hogy ha nem érted meg, hogy mi van kiírva, akkor is tudd, hogy fog kinézni a kaja, vagy esetleg ha tudod, akkor még inkább meghozza az étványodat a látvány. Thank you. Arigato! Vettünk mocsit a piacon, ami egy ragacsos rizssütemény. Ez igazi kézműves egyébként, gondoltuk, hogy megkóstoljuk. Nagyon közkedvelt itt, és mivel ennyien szeretik, meg ennyien eszik, ezért nagyon-nagyon vigyázni kell, mivel a légutakon akadhat, és ez is egy gyakori halálok itt, főleg az időseknek a körében, úgyhogy nem szabad mohón enni, csak is kicsit harapni és jól megrágni. Epertöltelék van benne, nagyon finom, és sokkal jobb, mint amiket a boltban lehet kapni természetesen. Nekem nagyon tetszik az, hogy az eper egy picit ropogósabb, ez meg jó szivacsos, viszont nem túl édes. És akkor eljöttünk egy újabb különleges helyre itt Kiotóban, méghozzá az Arashiyama bambuszerdőhöz, ami egészen a helyenkorig nyúlik vissza, a 700-as évek végéig. Ezt eredetileg nagyon szerették a nemesek és a császárok is. Ide jártak pihenni, feltöltődni, üdülni, ára pedig turista látványosságán nőtte ki magát. Az erdőt egyébként eredetileg spirituális helynek tartották, és van is itt a közelben egy szentély, amit még az 1300-as években alapítottak. Azért tartották ezt a helyet spirituálisnak, mert a bambusz az erő és a védelemnek a szimbóluma.
ezt nézzétek meg, hogy milyen vastagok, itt a kezem, így, a Tomi is mindjárt ide jön, és megmutatja, hogy ilyen nagyon-nagyon vastagok ezek. És most pont jön a vonat, megvárjuk. Because no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Tegnap szerencsésen megérkeztünk a következő úti célunkhoz, autópályán jöttünk végig, hogy minél gyorsabban tudjunk haladni. Rengeteg útfelújítás volt, és általában ott szoktak lenni az útfelújításon, hogy minél biztonságosabb legyen a közlekedés. Egy jelző ember, ugye mégsem egy tábla, tehát ő, hogyha valami van, akkor azonnal tud reagálni, kezében van a bot, és akkor ahol dolgoznak, ott mutogat nekünk, és el tudunk haladni biztonságosan mellette. Aztán találtunk egy nagyon jó szupermarketet, mindenféle helyi termék van ott, helyi kaja, úgy hívják, hogy Food Basket, és ott is 7 óra után leszokták akciózni a ilyen kész kajákat, amik a hűtőrészen vannak. Aztán ott vettünk magunknak néhány dolgot, például sushit is, amit nagyon-nagyon szeretünk, főleg mióta itt vagyunk, mert itt teljesen más az íze. Egyetlen egy helyen ettünk otthon jó sushit, a többi helyen annyira nem volt jó, de itt, akárhova megyünk, itt mindig tip-top. Következő videót, azt majd egy későbbi időpontban fogjátok látni, amit innen folytatunk a Fuji lábától, ugyanis körbe megyünk autóval, és megnézzük a legszebb, legnevezetesebb helyeket, úgyhogy érdemes továbbra is velünk tartani, reméljük, hogy felkeltettük az érdeklődést. Hogyha igen, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, sziasztok! Until we crashed